Nézzük meg, hogy mi történik abban az esetben, ha úgy próbáljuk bekapcsolni a gépet, hogy a gerenda fönn maradt, illetve hogy tudjuk ezt korrigálni. Tehát nekünk a gépet ugye már bekapcsoltuk, a hátsó és az első emergency resetet sikerült aktiválni. A szivattyút bekapcsoljuk, és az indexálást megpróbáljuk elvégezni. A zöld egyest megnyomjuk. A gerenda nem emelkedik, indexelés előtt vigye le a gerendát. Ebben az esetben a következő lépések a teendők. Programozás üzemmódba a kis házat meg kell nyomni. Termék almenü, számadatok. A képernyőn kézi üzemmódba kell kapcsolni. Lent a working mode billenő kapcsolót adjustba kell kapcsolni. Az emergency restart resetet aktiválni kell, és ebben az állásban a gerendát pedállal le lehet engedni. Ebben az esetben nem fogja engedni a gerendát bármeddig leengedni, körülbelül félúton megakad. Ez pont azért van, mert nem sikerült fölvenni a nullpontot, de ennyi már megfelelő, hogy leengedjük a gerendát, és el lehet végezni a nullpont fölvételt, tehát az indexálást. Programozás üzemmódba a kis házat kell megnyomni. A beállítások almenüben az index opciót választani, és a zöld egyest meg kell nyomni. Ha minden rendben van, akkor az utolsó betöltött programra a vezérlés átvezet bennünket, és lehet kezdeni a műveleteket.